Sziasztok! Szóval kezdeném, hogy továbbra is NCT szimulátoros jó felvétel zajlik, és nem lesz másról szó, mint inkrementális pozícionálásról. Tehát idáig igazából én azt mutattam meg nektek, hogy abszolút koordinátákkal hogy bírjuk kirajzoltatni a számunkra kiválasztott kontúrt, vagy az általunk kiválasztott kontúrt az NCT szimulátorban, jó? Tehát idáig abszolút megadási módokkal dolgoztam, jó? Itt is itt lesz a hunkadarab nulla pontunk, hogyha retántán nem tudnátok kitalálni, akkor mutatom, hogy itt lesz, jó? Ide is szoktam rakni erre a végére, akkor máshogy van, akkor majd jelzem, jó? De azért igyekszem előre jelzni, tehát itt lesz a munkadarab nulla pontunk, és van itt nekünk egy ilyen ábra, ahol az eddigiektől úgy emlékszem, hogy eltérő módon van megadva, de hogyha nem is volt esetleg így is megadva egy-két adat nekünk, idáig mutattam, akkor is a szimulátorban nem inkrementális módon adtam én meg ezeket a kontúrpontokat, ezeket az elmozdulásokat, jó? És most azt fogjuk megnézni, hogy tudunk inkrementális módon programozni NCT szimulátorban. Jó? Tehát ez lesz nekünk a következő kis huncut feladatunk. Jó? Készítettem már ide egy új fájlt, nektek, hogyha nincs még kész, akkor új fájlra kattintatok. Oké, rákattintatok az okéra, miután elneveztétek, jó? Lehet simán programnéve is létrehozni, de érdemes átnevezni, én átneveztem Tengely 4-re. Jó, itt mégsem kattintok, nekem már létre van hozva. Jó, Tengely 4, rákattintok. Jó, ezt innen kitörlöm szépen. És kétfajta inkrementális megadási módot fogok mutatni nektek. Továbbra is ezt a programozási leírást böngészgetem. 2xxt, így írja nekem. Tehát igazából a 201-es szimulátorhoz van nekem. Az első videóban meg lehetett nézni, honnan lehet leszedni. Jó, tehát nct.hu-ról le lehet szedni. Jó. Tehát van itt nekünk azoknál a címeknél, ahol az i jel és a összjel látható címre adható inkrementális operátor, illetve előjel. Jó? Jó. Tehát mindjárt látjuk, hogy mit fog ez nekünk jelenteni. Először is akkor majd meg fog mutatni ezt a módszert, jó? És utána igazából számomra hát mit mondjak, szimpatikus módszernek tűnik, azért, mert hogyha sok inkrementális megadási módot választunk, tehát sok olyan megadást fogunk végrehajtani, ilyen kontúrpont megadás, vagy elmozdulás megadást, ahol az inkrementális adjuk meg az elmozdulást, meg a módot, ott majd egyszerűen egy bekapcsolással tudjuk elintézni ezt az egészet. Ez viszont arra jó, igazából lefesteni vagy ábrázolni, hogy mi a különbség a kettő között. Van az a i-s megadás, meg van ez a G91-es. Kettő megadás között az lesz a különbség, hogy az egyiknél, hogyha egyszer megadjuk, hogy inkrementálisan adjuk meg, utána nem kell állandóan kérnünk, hogy az inkrementális, hanem azt a szimulátor alapvetően úgy fogja értelmezni, másik megadási módnál pedig mindig ki kell írnunk az i-t. Kettő közötti hát itt egy alkalmazásbeli különbség, vagy alkalmazhatóság, vagy alkalmazhatóságnak az érdemlegessége úgymond, az lesz, hogy az egyiknél, tehát az egyik fajtát például ezt az i-s fajta megadást, akkor csak egy i-t írunk ki például, mit kell még azt mondani, hogy x, i mondjuk 10, ez akkor jó, hogyha csak egy-egy helyen akarunk például ilyen inkrementális módon megadni elmozdulást, jó? Másik fajta megadás pedig akkor jó, hogyha blokkosan akarjuk megadni, tehát több fajta kódsorra akarjuk, hogy érvényes legyen. Jó? Na hát majd nézzünk is rá a példát hamarosan. Jó? G91-es lesz a másik, G91, X-50Z-125. Jó? Például hát X-50Z-125, ez nekünk annyira nem lényeges. Jó? Tehát ez a két koordinát, mert mi a saját koordinátáinkat fogjuk ide behelyettesíteni. Jó.
Tehát ebből az ábrából kiindulva, itt is csak felső kontúrt fogok elkészíteni, alapvetően, jó? Az itt az alapvető cél. És inkrementális módon fogom megadni, jó? De azt mondom először is, hogy G00, jó, te rövidítve G0, azt mondom, hogy X0, Z0, jó? Azt mondom utána, G1, jó? G1-jel megyek ezek után, G1, azt mondom, hogy X, I, lehet kis I vagy nagy I, jó? Például most írok nagy I-t, nagy I, azt mondom, hogy 10, jó? Elvileg átmérőbe 10-et fogok ellépni. 10-es, hát 10, átmérőbe 10-et fogok, hát 10 mm-es nagyobb átmérőre fogok állni. Jó, tehát hogyha most 0-án állok, akkor ezek után 10-re fogok állni, 10-en állnék, akkor pedig 20-ra fogok állni. Jó, ezt még nem is fejtettem ki bővebben, hogy mi lenne ez az inkrementális megadási mód. Ez az lenne igazából, hogy úgy adjuk meg a koordinátákat, hogy a legutóbbi pozícióhoz képest fogjuk megadni az elmozdulást. Jó? Tehát, hogyha valahol vagyunk, az attól való elmozdulást adjuk meg, nem pedig a munkadarab nullapontunktól. Meg idáig olyasmit mutattam nektek, tehát olyan fajta megadási módot, ahol mindig ettől a kezdőponttól adtuk meg az elmozdulást, hogy milyen távolságra van, most pedig azt fogjuk megadni, hogy épp a legutolsó kontúrponttól mekkora elmozdulást kell majd, hogy megtegyen, majd nekünk a szálkereszt, vagy pedig a programozott pont, jó, attól függ, hol nézzük, itt nekünk szálkeresztünk van itt a szimulátorba, ami a vezérlőn, vagy egy igazi CNC gépen rendes futtatásnál, rendes végrehajtásnál programozott pontnak az elmozdítását jelenteni, jó? Tehát G1XI10, tehát azt kellene, hogy jelentse, hogy a nullás átmérőről 10-zel nagyobb átmérőre akarunk ráállni, ami nekünk most a 10-es lesz, mert a nullától 10-zel nagyobb átmérő az a 10, jó? Tehát ez egyébként ilyen szerű, jó? Azt mondom utána, hogy továbbra is a G1-es kódot használjuk, tehát nem írom ki újra, öröklődik tovább, azt mondom, legyen következő pontunk nem más, mint a C. Ettől a ponttól 10 távolságra van, igazából mínusz irányba, tehát azt fogom mondani, D, I, mínusz 10, ami azt jelenti, hogy legutolsó pontunktól 10-et haladunk a mínusz irányba, jó? Azt jelenti idáig, hogy ide följöttünk az első mondattal, a másik mondattal, pedig az I mínusz 10-zel, pedig eljutunk ebbe a pontba. Jó van. Na akkor azt mondom, hogy X, I, azt mondom, hogy újra 10. Miért mondom, hogy 10? Azért mondom, hogy 10, mert ez az áttérő 10-zel nagyobb, mint az előző, jó? Tehát most nem azt adom meg, hogy abszolút megadásnál ez úgy zajlana, azt írnám ide ki, hogy zárójelbe fogom megjegyezni, hogy milyen lenne ennek a pontnak a megadása, vagy ennek a kontúrpontnak a programozása, milyen lenne mondjuk abszolút megadási mód, de az úgy néz neki, hogy x 20, jó? Így ez szemlélteti jobban egy kicsit a különbséget. Az inkrementális megadási módnál a legutolsó kontúrponthoz képest adjuk meg az elmozdulást, jó? Tehát átmérőbe 10-et szeretnénk növelni, tehát 10-zel nagyobb átmérőre szeretnénk pozícionálni a programozott pontunkat, a szálkeresztünket itt a szimulátorunkban, jó? Tehát nem úgy adjuk meg, abszolút módon, hogy az 20-as átmérőre akarunk állni, hanem az előző átmérőnél 10-zel nagyobbra, jó? Tehát, miután ez megvan, elvileg itt kellene, hogy tartsunk, jó? Utána újra 10-et fogunk elmozdulni, jó? Tehát igazából az abszolút megadási módnál ennek a távolsága 20 lenne, jó? Tehát itt mutatja nekünk, kicsit zsúfoltan ugyan, de jó, hogy itt félpúzó jobban látszódjon, 20, tehát 20 mm lenne a kezdőpontunktól, ami azt jelenti, hogy abszolút módon úgy kellene megadnunk, hogy Z-20, jó? De itt nekünk nem az lesz, hanem inkrementális módon fogjuk megadni, vagy azt jelenti, hogy újra Z-10, mert itt a legutolsó ponttól kell nekünk eljutni, jó? Jó, tehát nem is ezeknél a számoknál lesz ez igazából érdekes, tehát nem is ilyen egyszerű kontúrnál, körvonalnál vagy geometriánál,
hanem mikor mondjuk van egy olyan hengerünk, amin van megadva itt 7-8 ilyen méret, ilyen hosszúságra vonatkozó méret, és mondjuk azokból vannak tört számok is, hogy nem kellene nekünk számolgatni olyankor, nem kell összeadogatnunk az összes többit, amit odáig megtettünk, hanem csak a legutolsó megtenni kívánt elmozdulás nagyságot kell megadjuk, jó? Ci-10 visszatérve ide, legutolsó ponttól 10-et akarunk elmozdulni Z tengelyen mínusz irányba, jó? Mert itt van 0 pontunk, ebbe az irányba továbbra is a mínusz irány van, jó, ebbe pedig a plusz. Jó, Zi-10, jó, ami azt jelenti, hogy ezen az átmérőn vagyunk, igaz? Mert volt a 10, feljöttünk 10-es átmérő, utána Zi-10, tehát 10-et növeltünk újra az átmérőn, utána újra 10-et elmozdultunk a mínusz irányba az Z-tengelyén. Tehát valahol itt kellene, hogy tartsunk, fel kell jönnünk a 30-as átmérőre, ami 10-zel nagyobb, mint a 20-as átmérő, jó? Azt mondom, hogy x, i, 10, jó? Így elvileg feljönk a 30-as átmérőnkre. Azt mondom, hogy z mínusz 10 szintén, jó? Igazából, jó? Kihagytam valamit, nem más, mint az itt, jó? Ctrl-S, elmentem itt. Vagy szimuláció, tehát valódi vezérlőnél, ez úgy lenne, hogy fájlmentés, a mentés ennek a fájlocskának, jó? És most azt mondom, visszabőjük egy és futtat, jó? Itt fönt látszik is tengely 4.prg, itt is tengely 4.prg, be van töltve, jó? Hogyha netántán több tengely 4.prg-tek lenne, akkor nem árt tudni erről a elérési útvonalról is, tehát az azt teszi igazából egyedivé, tehát elérési útvonal és fájlnév. De hogyha figyeltek arra, hogy egyedi legyen de egyes fájlnak a neve. Jó, tehát erről elvileg majd gondoskodik a fájlrendszer nekünk, hogy a fájlnak a neve az egyedi legyen, mint hogy két tengely 4.prg-n nem lehetne egy mappán belül, de azért nem árt figyelni, hogy itt az elérési út micsoda, hogyha netántán mondjuk egy előzőleg betöltött programot futtatnátok, ami mondjuk egy más elérési úttal lenne ugye ez a néven, akkor nem árt megvizsgálni, hogy be van-e töltve, vagy nem. Jó, tehát hogy igazából, hogyha nagyon biztosra akarunk menni, akkor bármi is van ide írva, azt mondjuk, hogy ez a fájl elmentjük, és azt mondom, hogy futtat, jó, hogy biztos, hogy az legyen betöltve, de futtatása jó, egyszerűbbre fogva a dolgot. Most elvileg ez a program nekünk futtatható, azt mondom, hogy hát jó, tehát az ablakoknál bekapcsolom azt, hogy megjelenítse nekem, hogy mely mondat van, mely mondat kerül lefuttatásra. Következőleg jó, tehát ez most azért van az első sor kijelölve, az lesz a legközelebb lefuttatandó program. Jó, rákattintok erre a ciklus startra, azt mondom, végre is hajtott az egészet szépen nekünk, látjuk. Jó, igazából mondatonként, ha akarnánk végrehajtatni, akkor egyszerűen lejünk ide, következő mondat feljövünk, jó. Jó. Tehát, mint látjuk, ez igazából inkrementális módon lett végrehajtva. Jó. Még megvizsgáljuk. Jó. Nem jelzi nekem igazából, hogy átmérőbe vagy sugárba érti nekünk ezt a x-it, de mivel én abból indultam ki, ez az x koordináta alapvetően nekünk átmérő, jó? Tehát itt is azt gondolom, hogy átmérőként kell értelmeznünk a 10-et, tehát hogyha azt mondom, hogy xi10, az átmérőben fog 10-et növelni, tehát átmérőben 10-zel nagyobb átmérőre fog állni, jó? Tehát, na hát újra mondom, újra fogalmazom, tehát 10-zel nagyobb átmérőre fog állni az előző átmérőhöz képest. Azért van, hogy itt legelőször xi10 azt jelenti, hogy a nullás átmérőtől, ahová először ráálltam, ahhoz képest 10-el nagyobb átmérőre fog pozícionálni, Ci-10, így mozdul át 10-et a legelőző, vagy az azt megelőző ponthoz, és ahol éppen tartunk, ahhoz képest adjuk meg a megadást, ahhoz képest mínusz 10-et megyünk, tehát 10-et megyünk a negatív irányba, jó, a nullpontunktól xi10, tehát 10-et növelünk újra az átmérőn,
tehát x, i-10, 10-et mozdulunk el mínusz irányba, jó, stb. Jó, tehát ez szerint a logika alapján halad ez tovább, jó, ezt rakom most ciklusba, hanem inkább azzal törődnék, hogy most van itt nekünk ez a növekményes koordináta megadás, G91-es kód, tehát jó. Jó, megvizsgálom ezt a G90-et. Jó, tehát G90-nel lehet visszakapcsolni, hogy elnézem az abszolút koordináta megadást. Jó, mert a következőkben lesz szó arról, hogy hogyan tudjuk ezt a inkrementális megadást úgy elvégezni, hogy mi nekünk ezt csak egyszer kelljen megjelölni, hogy inkrementálisan akarunk most koordinátákat megadni, mert akkor egy kicsit kevesebb munkánk lesz itt, jó? Azt mondom, hogy ezt a kódrészt itt kitörlöm. Hát igazából ki sem kellene törölnöm, de azért jó, azt mondom, hogy kitörlöm, jó? Azt mondom, hogy G91, és azt mondom, hogy G1. Azt mondom, hogy legyen X10. Jó? Hát ez igazából az lesz nekünk, hogy ez a G91 kód, ez lesz az, ami bekapcsolja nekünk az inkrementális megadási módot. Jó? Azt jelenti, hogy nekünk itt az X után nem kell mindig kiírnom, tehát a megadott tengelynek, a megadott tengely jelölése után nem kell megadnom újra mindig az i-t, hanem egyszer megadom ezt a G91-et, és amíg meg nem változtatom, tehát be nem kapcsolom ezt a G90-es abszolút megadási módot, addig végig inkrementális megadási módban fogja értelmezni nekem a programot, jó? Tehát itt G1 X10, itt azt mondom, hogy Z -10, itt azt mondom újra, hogy X10, tehát azt mondom újra, hogy Z -10, újra X10, és újra Z -10. Mit csináltam itt? Hát lényegében ugyanazt a programot adtam meg, mint előzőleg, ugyanazt a kontúrt írtam le, csak most ide nem kellett minden egyes koordinátához kiírnom az i-t, hanem ez így van értelmezve, hogy ez mind inkrementális megadási mód, ezzel a G91-jel van ez bekapcsolva, jó? Tehát elmentjük, fájt, jó? Ha itt változtatunk, itt lent jelzi nekünk, hogy változott, jó? Utána, hogyha mentünk, akkor írja, hogy változott, ebből tudjuk, hogy például elmentettünk egy programot változtatás után, jó? Ez egyfajta visszajelzés, jó, hogyha tud róla az ember, hogy ez mit jelentene. Jó, továbbra is ez a program van betöltve nekem. Azt mondja, hogy le kellene, hogy futtassuk. Jó, ha is teszem, bekapcsolom itt az ablakok résznél ezt a kód részt, ezt az ablakot, hogy mutassa nekem, hogy itt milyen program kerül lefuttatásra. Be van kapcsolva a monotonként végrehajtás. Jó, így. Itt látjuk igazából inkrementális módon van értelmezve nekünk, jó? Mindjárt megmutatom a kontrasztot, vagy a különbséget e között a kétfajta megadási mód között, mert mi van akkor, hogyha azt mondom, hogy G91-et én itt zárójelbe teszem, tehát nem fogja nekem értelmezni igazából a szimulátor ezt a G91-es kódot. Azt mondom, hogy újra lefuttatom, bekapcsolom itt ezt az ablakok, itt az ablakok résznél megjelenítettem, hogy milyen mondat kerül lefuttatásra következőleg. Kartra kattintok, C-10, és mint látjuk, igazából nem is olyan gyorsan végugrál rajta, hogy nem is mozdul el, mert végig ugyanabba az abszolút koordinátába mozdulunk, azért nincs elmozdulás, jó? Rákattintok, figyeljetek, hiába vagyok mondatonként végrehajtásba, akkor is itt eljut ebbe a pontba, nem mozdul egyszerűen tovább, jó? Törölhetem, elmozdul ide, C-10, X10, és utána ezek a koordináták ugyanazt az abszolút koordinátát szólítják úgymond meg, hogy ugyanarra abszolút koordinátára pozícionálnának, jó van? Tehát itt látszódik, hogy mekkora a különbség, tehát ez a program valóban inkrementális módon volt végrehajtva, tehát ez arra lenne bizonyíték igazából. Jó, ezt ki is törlöm.
újra zárójelet kiveszem innen, hogy láthassuk, hogy ez hogy van, jó? Igazából azt az eredményt kell, hogy kapjuk, amit az előbbi helyes végrehajtásnál láttunk, vagy láthattunk. Tehát inkrementális módon lett ez értelmezve. Mi van akkor, hogyha mondjuk kikapcsolom G90-es kóddal újra ezt a G91-et. Tehát azt mondom, hogy ezután a mondat után azt mondom, hogy G90, jó? G90, hopp, elnézést, nem engedi a mentést, mert nem hajtottam végre teljesen a mondatot, és stop állapotban volt, tehát ezt törölhetjük ezt a piros gombot nyomték meg, két vonalas, nem is tudom, hogy megvan ezeknek a neve, ezekről a kezelői felület leírásából lehet értesülni, jó? Az NCT honlapján lehet ehhez kezelői felületnek a leírását szerezni, ez a szimulátorhoz, és ott le vannak ezek a gombok írva, hogy mire jó, hogy hívnak, jó? De én most csak megmutatom, hogy erre kattintó, akkor a stop állapotból ki tudjuk kapcsolni a gépet alapállapotba, úgymond, és akkor elbírom most már menté, tehát írja a folyamat, nem éri a következő fájlt, mert egy alábbi, stb. Mert egy másik folyamat használja, stb. Jó. Oké, most már el tudjuk menteni ezt a programot. Jó. Na, mindjárt még most sem menti, meg is stop. Jó van. Végrehajtjuk ez még. Jó, hát igazán egy körbe-körbe elkezdett futkorászni. Igen, csak sikerült az elmentés. Nyomok egy stoppot. Hibaüzenetek törlése, nincs hibaüzenet, csak jó. Hát igazán ez a dolog ez eléggé beragadt nekem. Hát mindjárt újra meg is nyitom ezt a fájlt. Jól van, és akkor nem írja itt nekünk ezt a hibaüzenetet. Kicsit oda ragadt, és azt gondolhatjuk, hogy még mindig nem menti el nekünk, vagy valami problémája van ezzel a fájllal. Jó. Biztosra akarunk menni, hogy ez legyen betöltve. Hát igazából ez van betöltve, de a futásra kattintok, hogyha növeli esetleg a biztonsági érzetünket, nem vagyunk annyira biztosak magunkba. Jó. Tehát ezzel a G90-es megadási móddal fogom bekapni, vagy lefuttatni. Mi azt jelenti, hogy a G90-nel igazából visszakapcsoltam az abszolút koordinát megadást. Tehát innenstől én nekem újra abszolút módon kellene megadjam a koordinátákat, jó? Mert hogyha én ezt nem kapcsolom ki, akkor ezek a kódok, hogy újra törlöm minden ezt a hibaüzenetet, stb. Ctrl-S, azt mondja, hogy ezt töröljük, és újra megpróbálom lefuttatni, és látjuk, hogy inkrementális megadási móddal szépen működik ez nekünk. De hogyha jó, a G90-es kóddal kikapcsolom ezt, akkor újra vissza tudunk térni a abszolút megadási módra. Jó, tehát erre jó ez a G90, G91-es kód, és ilyen módon tudunk inkrementálisan inkrementális módszerrel, vagy inkrementális koordináta, vagy kontúrpont megadási módszerrel programot készíteni. Jó? Tehát ez a két változat volt. Az is megadási mód, ahol minden egyes tengely után, tengely név vagy tengely jelölés után ki kell térnünk az i betűt, hogy inkrementálisan értelmezze a kódunkat. Van ez a G91-es kóddal való inkrementális módnak a bekapcsolása. Jó, szövegményes inkrementális koordinát megadásnak a bekapcsolása, jó? Ez volt a másik, és itt nem kellett minden egyes koordináta után megadnunk az i-t, jó? Tehát ezt a két módszert szerettem volna igazából bemutatni. Tengelyünket nem is tudom, hogy mutattam, tehát így nézne ez ki 3D-be. Lépcsős tengelynek hívják, úgy emlékszem. Így működik ez az inkrementális megadás. Hát remélem, hogy hasznotokra válik ez a videó. És sok sikert a elsajátításához, hogyha talán azon lesztek. Hogy ennyit szerettem volna bele beszélni, vagy előadni ebbe a videóba. Illetve volna a célom ezzel. Jó, hát köszönöm, hogy meghallgattátok, megnéztétek a videót.
ennyi lett volna ez egy év, úgyhogy hát sziasztok, minden jót nektek!